Sziasztok, itt az új YouTube csatorna. Ez az új kis kutyás. Itt a kutyák most kezdődik az új viadal, vagy annak mondható valami. Tudom, az előző az nem jött össze, már bocsánat, hogy belement a kezem. Tudjuk, az előző viadal az nem jött nagyon össze, mert ott összeverekedtek a kutyusok. Oda cuki ez. Ez a mini, mint amit itt az előbb láttatok. Szeretnénk elköszönni most egy időre tőletek. A lényeg, hogy lájkoljatok. Na, most ne menjünk erre a like felé. Itt egy kutya. A sopárnocska. Lehet, hogy most nem akarnak versenyezni a kutyák, pedig tök jó lenne a versenyezni, mondjuk az a tacskó. Az a 2 méter hosszú. És barátok lettek. Így éltek, még meg nem haltak. Már is barátok! Ne okos az a kis kutya. Jó. Milyen okosok? Oké, hát akkor... Nagyon okosok ezek a kis kutyák. Mint már említettem, ez a kutya zsupán. És ott a többi. Mindegy, a lényeg, hogy lájkoljatok. Sziasztok, tartsatok velünk a következő sorozatunkkal.